11 éve úton, mellette Molnár Máté, a Rót zenekar frontembere, basszusgitárosa. Szevasz Máté, 11 év alatt hány kilométert gyűltetek le? Hú, hát ettől szerintem könnyebbet kérdezzél. Nem tudom megmondani, nyilván az első években pár ezer volt a megtett kilométerek száma, aztán évről évre gyarapodott, de most, hogy állunk, volt olyan év, amikor nézegettük, mit tudom én, egy 4-5 évvel ezelőtt, amikor nagyon megszaladt a kilométerek száma az autóban, de őszintén szólva nem tudom megmondani most, hogy állunk, meg arra sem emlékszem, hogy akkor mi volt. Nem panaszkodunk, utazunk jó sokat, kihasználjuk az autót. Hetente 3-4 koncert körülbelül? Hát a nyári szezonban inkább akkor jellemző, de a tavaszi, őszi idényben ott szinte mondhatni szigorúan csak a péntek, szombatok játszanak. Hány kis buszt fogyasztottatok el ez idő alatt? Az elején, 2004-ben, amikor kezdtük, akkor egy haverunk jött egy Opel Astrával, ott zsúfolottunk benne, 5-en ő vezetett, meg mi 4-en, meg benne hátul a hangszerek. Volt egy Ford Transit, amit kölcsönöztünk, vagy béreltünk egy domoszlói havertól, aztán jött Verpelétről egy kis Volkswagen busz, és aztán ez meg 2009 óta van velünk, ez a nagy sárga. Ezt azóta gyűrjük, azóta szeretjük, azóta járunk vele, úgyhogy reméljük, hogy még jó pár éven keresztül tudjuk élvezni az előnyeit. Itt vagyunk a Barbanegrában, ahol is tulajdonképpen a Roadnak a beállását figyeltem végig. Fantasztikusan telepakoltátok a színpadot, Máté. Nagyon-nagyon sok újdonság van, és meglepetés is lesz a ma este, hogyha jól látom. Elárulhatjuk a kedves nézőknek, hogy mi ez? Hát mivel az a riport, ez már gondolom a koncert után fog lemenni. Ezért mindenképpen elárulhatjuk, mert már nem lőjük le a poént. Hozottunk ide lángágyúkat, meg CO ágyúkat a színpadra, és emellett még van hátul egy bazi nagy ledfal, de ugye ez itt mindig itt van a Barbanegra trackben. Illetve a technikus kollégák kitalálták, hogy mi lenne akkor, hogyha a színpadra építenénk egy másik színpadot, 4 oszlopon állva, amelyet 4 motor által vezérelve tudunk föllemozgatni, aminek ugye az az eredménye, hogy van egy ilyen úgynevezett liftes színpad, amire akár mind a 4-en fölférünk a zenekarból, majd meglátjuk, kinek mikor lesz kedve fölmászni rá. Erik az fixen rajta van, és aztán majd lehet, hogy egy random módon, vagy megbeszélt módon egyszer csak elindítjuk fölfelé az Eriket, lehet, hogy rajta lesz még valaki, vagy nem. Szóval egy ilyen plusz látványelem, ami nekünk is látványos, meg izgalmas is. Nem félnek a kollégák így fent a magasban? Hát nem vagyunk hozzászokva ehhez a fajta dologhoz, meg az, hogy a zene közben, vagy a játék közben mozog alattunk a talaj, ez sem egy megszokott dolog, ha bár mondjuk az ital által néha ez így előfordul, de ilyen mértékben a fölleliftezés az nem megszokott, úgyhogy ez nekünk is egy ilyen aranyos kis móka szórakozás a színpadon. Úgyhogy nem csak magunkat kívánjuk szórakoztatni ezzel, hanem nyilván a közönséget is. Egy mindenképpen jó látványelem, meg nem egy elcsépelt látványelem, tehát annyira sok zenekartól nem láttam külföldön sem, Magyarországa meg aztán pláne, de hát kis pénz, kis foci, mi ezzel főzünk, tök jó, szeretjük. Nagyon jó lesz, igen. Egy ilyen nagy koncert után kimutatható, hogy például hány Facebook rajongóval emelkedik meg a Road rajongók száma? Ez is egy olyan dolog, amit néhány évvel ezelőtt még úgy próbáltunk statisztikaszerűen a mi magunk módján ezért kockás fizet beírogatni, hogy most ez a buli után annyi, hogy mi. Az utóbbi években már nem nagyon figyelünk arra, hogy mennyivel nő, arra viszont igen, hogy a Facebookon vagy az interneten, e-mailben érkező reakciókra mindig válaszolunk mindenkinek, jelen vagyunk, posztolunk rendszeresen, lájkolgatjuk a rajongóiknak az észrevételeit, megjegyzéseit, de így statisztika szerűen már nem nézzük azt, hogy most fú, ez a buli most 300-at hozott, vagy csak 12-t, vagy ez így saját útjára van bízva. Egy nagy csoda számomra, hogy egy kőkemény metal zenekar vagytok, és van 2 olyan dalotok is, de lehet, hogy több is, ami szerintem így leállítja egy picit a bulit, és mindenki arra kapja fel a fejét, hogy milyen jó kis dalok ezek. Gondolok itt a Nem kell másra és a Világcsavargóra. Egyrészt a 2 említett dal között van mondjuk jó 10 év, a megszületését számítva, tekintve, illetve ez olyan dolog, hogy éppen mi foglalkoztat bennünket, mikor mi jön belőlünk elő. Tehát novemberre készülünk új lemezzel, és ott is már most elkezdődtek a stúdiómunkátok, már most is vannak olyan számunkra is meglepő, nem ródosnak titulált elemek, dolgok, ötletek, amiket mi úgy gondoltunk, hogy jó, és még vállalható is a részünkről, tehát nem vetkőzünk át egy másik állarcba, vagy ilyesmi, hanem hogy
ezek foglalkoztatnak bennünket, ezek érdekelnek most, ezek hajtanak, ezek pörgetnek, és akkor ezek a gondolatok, zenei dolgok, amik megfogalmazottak bennünk, ezek kerülnek most fel. Így született a Világcsavargó is 2013-ban, hogy ez így kijött, és jött az ötlet, hogy akkor miért ne csinálnánk meg, akkor ezt egy akusztikusba és egy visszafogott, ezek jönnek belőlünk. ...2015 novemberében új lemez, új ródlemez, lesz-e rajta lassúdal is? Hát azt még nem tudom, folyamatosan íródnak a dalok, már vannak feljátszott tételek a stúdióban, meg félkész dalok, meg elkezdett, be nem fejezett dolgok, meg egy csomó ötlet, tele van a padlás fele, hál' Istennek. Így, hogy tervezetten, igen, erre a lemezre tegyünk egy új lassú dalt, ilyen nincs. Tehát, hogyha kijön belőlünk, mint ahogy a múltkor is kijött a Világcsavargó, akkor lesz. Ha nem, akkor nem feszülünk ezen, hogy most rányomuljunk arra, hogy legyen egy lassú dal, vagy egy rádióbaráddal, vagy ilyesmi. Ha lesz, lesz, ha nem, nem, majd ahogy hozza a sors. Lemegy ez a mai Barbonegra koncert, utána a legnagyobb hangvételű koncertek mik lesznek még az idén? Hát azért lesz jó pár. Rögtön hétfőn megyünk a Rock Maratonra, aztán ott lesz a Székesfehérváron a Fezen Fesztivál, szintén Budapest közeli történet, Szegeden a Szín. Nem szeretnék azért felsorolni, egyrészt nincs is a fejemben meg az összes dátum, tehát a Facebookunkon megtalálható valamennyi koncertdátum, meg nem szeretnék senkit sem kihagyni, tehát hogy el vagyunk keresztve a nyáron azért rendesen, nem panaszkodunk. Ami tudom, hogy még egy izgalmas és nagy szabású dolognak ígérkezik, a szeptember 5-én a Hungaroringen. Ha minden jó, megy most a Track Race Promotion ezen dolgozik éppen, akkor itt lesz az Európa bajnoki kamionfutam, és mi a kis Nobival elég jó kapcsolatot ápolunk, meg az Oxo Track Race Team-mel, és 3 napos a verseny hétvége, és a szombati napon úgy néz ki, hogy színpadra állunk ismét itt a főváros közelében, de ez szeptember 5. És 3 napon keresztül verseny, meg koncert, úgyhogy nekünk ez lesz a Kánoán. Molnár Máténak, a Ród zenekar frontemberének nagyon-nagyon szépen köszönöm, természetesen jó bulit kívánok nektek ma estére itt a Barbanegrában, és természetesen jó bulit egész nyár folyamán. Köszönjük szépen, sziasztok!